videóban azt fogom You were kicked from bemutatni. the server. Jaj, na, kidobom TS-ről. Na, ebből a videóban azt fogom bemutatni, hogy hogyan legyen több FPS-etek Minecraftba, mármint hát mesteremcén, de Minecraftba is. Hát nem mondom azt, hogy mindenki csinálja ezt, meg nem tudom, de én ezeket a beállításokat használom. Ide, ugye beállítások, ugye ez most itt tök mindegy látószög normál. Fölösleges, ezek itt mind fölöslegesek, itt a videóbeállítások lesz a fontos. Na, akkor kezdjük. Grafikát, hát én így igaz, hogy szép, de nekem így nagyon leveszi az FPS, szóval én ezt gyorsan rakom. Simított megvilágítást az ugye ki, ezt én maxra rakom, hogy azért lássak is valamit, hogy leveszem, semmi. GUI mérete gondolom azért nem így szeretitek, hanem így. Fényerő, hát ezt ti döntitek el, én fényesen használom. Ezt a fog, ezt offra rakom mindig. Ezt egyértelműen nem, mert 3D hát ki akar. Na itt animations, ugye ott egy gyerek. Most megmutatom rajta, ugye ütitek, akkor látszik a csillag, meg az ilyenek. És hogyha ugye ezt kiveszitek, akkor nem látszik meg. Amikor eztek kópét, ugye látszik az, hogy itt zabáljátok, és akkor ilyen kis szarok jönnek ki belőle, ilyen morzsák, vagy hogy mondjam. Hát én azért ezt onon hagyom, de nem tudom, hogy több FPS-t ad-e, hogyha offra rakjuk, nem tudom. Aztán én ezt így használom, ehhez nem nagyon szoktam nyúlni. Jó, másik oldal, ezt nem is tudom miért van benne. Na akkor látó távolság, hát én ezt így igaz, hogy így is, ez is növeli az FPS-t. Minél kisebb, itt annál több FPS-etek lesz, de én 8 használom, mert amúgy meg elég sok FPS-em van így is. Max FPS, hát ezt egyértelműen korlátra, mert így lesz a legtöbb FPS-etek. Most lerakom 30-ra, 30 FPS. Még valaki rárakja 60-ra, meg ilyenre, nem tudom miért rakjátok rá, amikor jó, így 60 FPS azért már elég jó, de hogy most fölrakjátok, így azért még jobb. VBO-k használat én ezt ki, alternatív blokkok ki, ezt a fog start, ez így az, hogy hogyan töltsön be a világ lassan vagy gyorsan. Én ezt 0.4-en használom, hát én ezeket pedig nem nagyon szoktam használni. Hát és én nekem így most van 200-300 FPS-em, megmutatom, hogy ide beszúrok egy képet, hogy így, hogyha ugye most megnyomnám az F11-et, kicsi képernyőben lenne a Minecraft, videón kívül 1000 FPS-em van, vagy bevágok egy képet, szóval ezek a beállítások nekem nagyon beválnak, és igazából ez ilyen kis tutoriál lett volna, szóval ez lett az első rész, meg még nem csak Minecraft-tal kapcsolatos ilyenek lesznek, hanem minden. Szóval ez a videó ennyi lett volna, én Mark voltam, ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, meg egy feliratkozást, én Mark voltam, sziasztok!